Folytatódik a 20-ról 40 lóerőre átalakítás projekt, az Arany egy Roto 450-es Family változat. Aki eddig nem látta, hogy mi történt, az nézze meg, link a leírásban az előző videót. Ugye volt rajta egy 20 lóerős motor, itt hátul, mögöttem az lekerült. Az előző részben volt egy kis tesztelgetés, egy kis diagnosztika, egy pici szerelgetés, csupa ingyentség azoknak, akik szeretik a hajós tartalmakat. Na, a mai epizódban pedig folytatjuk a szerelgetést azzal, hogy az új kábelköteget fogom befűzni. Na, ez nem lesz túl látványos, mert itt fogok a kormány alatt bent bujkálni, úgyhogy ezt a részt lehet, hogy át is ugorjuk, és majd folytatjuk valami izgalmasabbal, mint például ott annak a szép, csínos 40 lóerős motornak, annak a szép új motornak a fartükörre való felhelyezésével. Vagy esetleg egy jó kis kábelbandázsolással, vagy esetleg egy jó kis műszerfal átalakítással, ugyanis a műszerfalon, hát ugye a régi motornak az indító kapcsolói azok jók, a távirányítója az jó, mert az egy nagyobb motorhoz is megfelelő, ugyanis van rajta trim fölle gomb, tehát ez is marad a helyén, viszont szükséges, hogy beépítésre kerüljön egy nem sebességmérő, fordulatszámmérő műszer. Tehát egy fordulatszámmérőt fogok majd ide még a műszerfalra behelyezni, azt a fordulatszámmérőt, hát ezt megint nem nagyon fogjátok látni, de erre a két csatlakozóra kell majd rácsatlakoztatnom. Aztán amikor mindennel meg vagyok, akkor elvisszük ezt az egész hajócskát a Suzukihoz, beüzemelik a motor, aztán megyünk vele egy tesztkört, ha minden igaz, és az időjárás is velünk lesz. Hát jelenleg éppen nincsen velünk, de szerencsére fedett a műhely, úgyhogy maximum az esőnek a hangja fog csak behallatszódni a videóban. Elképesztően esik. Az elmúlt év összes csapadéka, ami eddig nem esett le, az mind ma esik le szerintem, meg így a héten, amikor most így ezt a szerelgetős videót veszem föl. Na, zuhanjunk neki, különben nem lesz belőle semmi. Nagyjából az indítópanel és a trim összekötve, ezek meg majd a fordulatszámmérőhöz kellenek, ami még nincsen bent. Úgyhogy azt majd, amikor a fordulatszámmérőt befurkálom, az utána tudom csak bekötni. Le kell kötni a fenékvíz szivattyút, ugyanis ezt az egész fartükör erősítést le kell szerelnem majd ahhoz, hogy át tudjam fúrni. Ugyanis a kis motornak ugye két pici csavarja van, a nagy motort pedig 4 nagyobb csavar tartja, amik teljesen más helyen vannak a furatai, úgyhogy megbirkózzunk ezzel a feladattal is. Jöhet a motor, feljelölöm a csavarhelyeket, aztán jöhet a furkálás. Oké, fent van a motor, fel van csavarozva, szépen fogja 4 csavar. Vissza kell kötnöm a fenékvíz szivattyút, hogy itt hátul minden rendben legyen. Aztán jöhet a kábelezés, kormánybogden bekötése, stb. Kormánybogden 12 volt. Főkábelköteg, vezérlőbovdenek, aztán nagyjából a motor itt hátul kész is lesz ezzel.
rád a napsugár, tengerszínű kikazik. Végre kisütött a nap, bár nagyon meleg az nincsen. Még mindig sársapka kesztyű, ahogy az elején is mondtam. Na, folytatom a 40-es motornak a felmókolását. Itt nagyjából hátul a vezetékeket bekötögettem. Üzemanyag az még nincs, úgyhogy még egy üzemanyagrendszert kell hozzá kiépíteni, illetve ahogy látjátok a kormányállást még a fordulatszámmérő nincsen beépítve, azt kell még beletenni. 12 voltot kell még majd neki adni, mert még az sincsen kiépítve, és akkor utána nagyjából készen van. Na, zuhanjunk neki, hadd szóljon! Fordulatszámmérő beszerelve, kormány visszarakva, gyakorlatilag a műszerfal majdnem kész, majd még ide erre a kapcsoló táblára, amit már Balázs megvásárolt akkor, amikor megvette a hajót, mert kért bele fenékvízszivattyút. Tehát ide a kapcsoló táblára még kell majd kötnie egy hangjelző berendezést, meg egy körbevilágító fehér lámpát. Ugye ez a kisgéphajónak a kötelező tartozék a felszerelése, ez kell majd ahhoz, hogy át tudjon menni a kisgéphajó vizsgán, és lajstromba tudjon kerülni Magyarországon, de azt majd később. Most még folytatom a motorral, ugyanis még a kormánymű az még semmit nem csinál, azt kell most bekötni. Először is el kell távolítanom a régi üzemanyag vezetékeket, ezek a kis motornak a vezetékei. Egészen más csatlakozója van, mint az új tanknak, amilyen lesz. Ugye a kis motorhoz 12 literes tankot adnak át, azért ez a 40 lóerős motor 12 literrel, amit mondjak, messze nem menne. Aksi a helyén, adunk neki áramot. Oké, ott már jó. Na nézzük. Remek, indítani nem szabad, mert nincs vízben. Megnézzük még a trim kapcsolót, hogy működik-e. Aha, úgy tűnik minden zsír. Na kérem, folytatjuk a beüzemeléssel, irány a Suzuki szerviz. Eljött a beüzemelés napja, viszem a hajót az új mocival a Suzukihoz. Gyakorlatilag már minden készen van rajta.
a beüzemelés után már csak egy fehér körbevilágító fény és egy hangjelző berendezésre lesz szükség, meg egy-két apróságot még Balázs kért, amit megcsinálok a hajón, ilyen biminitető javítás és egyebek. Aztán akkor mehet is majd a próbakör, de előtte beüzemeljük, feltöltjük motorolajjal, elindítjuk, komputerrel megnézzük, hogy minden rendben van-e a motorral, és ha ez igen, szuper, akkor kezdheti a kis életét. A beüzemelés előtt még fel kell töltenem benzinnel, ugyanis az üzemanyagrendszer is teljesen új tank, új csövek, minden, tehát gyakorlatilag semmi benzin nincsen benne. A beüzemelésnél meg el kell indítani a hajót, illetve a motort. Irány a benzinkút, miután lekötöttem a hajót, kis tankolás, aztán mehetünk a Suzukihoz. Na, visszaért a hajó a beüzemelésről, egy-két apróság még, ahogy az elején a beüzemelés előtt mondtam, még vissza van. Kell rá még egy propeller, még a tetejét rá kell tenni, meg kell rá világítás, ugye egy pozíciófény, egy fehér körbevilágító pozíciófény, meg hangjelzőberendezés. Aztán nagyjából kész. Egy-két apró javítás még, ami így útközben Balázsnak eszébe jutott, hogy meg kéne csinálni a hajón, azt majd még megcsinálom. Aztán megyünk majd tesztelni, szerintem körülbelül 2 nap múlva már olyan idő lesz, hogy nem fagyok rá a vízre, és akkor leviszem a hét vége felé, ennek a hétnek a vége felé. Amikor az előző epizód kimegy, és ti azt már néztétek, ha minden igaz, akkor fogja majd Balázs ezt a hajót elvinni és átvenni az új motorral. Na, csináljuk! A némi villanyszerelés után működik minden a hajón. Van fenékvízszivattyúnk, az eddig is volt. Van hátul egy körbevilágító fehér fényünk. Úgyhogy most már éjszaka is látszunk. Meg van egy dudánk. Király. Van itt a Biminin egy nem rozsdamentes csavar. Gondolom el lett hagyva belőle az eredeti rozsdamentes, ezt kicserélem még, meg innét is hiányzik egy csavar, ilyen csodálatos drótos megoldással van föleszkábálva, ezeket még kicserélem, meg az utánfutó tengelyét egy picit hátrébb kell, hogy vigyem, mert
Eddig volt rajta egy 50 kilós motor, most meg van rajta egy 120 kilós motor, úgyhogy jócskán hátrébb került a hajónak a súlypontja. Túl könnyű az utánfutó eleje, és ugye tudjuk, mi történik akkor, ha túl könnyű az utánfutó eleje. Úgyhogy egy kicsit hátrébb visszük a tengelyt, hogy nehogy balesetezzen Balázs az utánfutóval és a hajóval. És akkor utána irány a víz és a próbakör. Na kérem, tengely hátrébb van, párnafákat egy kicsit beállítgattam, így most már jobb lesz a súlyelosztása az utánfutónak, illetve a hajónak az utánfutón. Ugye elől több súlynak kell lenni, hátul kevesebbnek, és akkor nem fog az utánfutó beszitálni, és nem fog az egész járműszerelvény belepottyanni az árokba. Na, szerintem meg vagyok mindennel, úgyhogy irány a tesztüzem. Haha. Megfagyós hajózás a Mosoni Dunán nem sokára. Eljött a nagy nap, csodálatos időben, remek hőmérsékletben. Ebből eddig egy sem volt igaz. Letesztelhetem ezt a Roto 450-es hajót, ugye az előző tesztben 20 lóerős motor volt rajta, most már rákerült a 40 lóerős motor, ahogy láthattátok az előzőekben. Itt vagyok már a Dunaparton, a szokásos sólyázó helyemen, azaz a sója ott, mi meg itt a kavics ágyon. Az előzőleg már elmondtam, hogy ez miért van így, ha nem láttad, nézd meg az előző videót, link a leírásban. Szóval fönt van a 40-es motor, már jár, melegszik, ugye hát jó hideg a víz, jó hideg a levegő is. Jó alaposan bejáratom, bemelegítem, hogy ne kelljen neki szegénynek hidegen járnia, az nem tesz túl jót az új hajómotoroknak, és akkor elindulok arra fölfelé, a szokásos irányba. Ahogy elnézem, nem leszek egyedül, egy-két pöttyöt látok, szerintem evezősök. A megszállottak azok ilyenkor is edzenek, majd figyelnem kell rá, hogy hol megyek gyorsan, meg hol nem. Szóval egy kis teszt megint, indítom a GPS-es sebességmérőt, és akkor meglátjuk, hogy miből mi lett. Hát ez mondjuk eléggé egyértelmű lesz, hogy miből mi lett, de majd a végén az összefoglalóban, a konklúzióban majd összefoglalom, hogy miért is jobb ez így. Izzítom a kamerákat, izzítom a GPS-es sebességmérőt, meg izzítom a sálat, meg a sapkát, meg a kesztyűt, hogy meg ne fagyjak. Na gyertek, hajózzunk egy picit ebbe a csodás időben.
kérem, meg volt a csapatás, meg volt a teszt, meg is fagytam. Fontos megjegyeznem az a legelején, mielőtt elkezdem mondani az adatokat, hogy a tesztet egy 13-as emelkedésű propellerrel végeztem. Ugye erre a motorra, ha jól emlékszem, de ne feszítsetek keresztre, hogyha nem jók az emlékeim, szerintem legkisebb emelkedésű propeller, amit erre a 40-es motorra lehet venni, az a 11-es, és a legnagyobb az a 15-ös, tehát ez a 13-as egy ilyen arany középút. Ekkora hajótestre, akár nagyobb terhelés mellett is tökéletes választás. Ennél nagyobbat nem biztos, hogy rátennék, ugyan a végsebességet egy picivel növelné, viszont nem tudna annyira dinamikusan jól gyorsulni vele a hajó, illetve hogyha többen ülnek a hajóban, akkor meg lehet, hogy túl nagy is lenne, és nem tudna a motor elforogni a fordulatszám tartományának a végéig. Na kérem! Hát ahogy láthattátok, ilyen 49 km/h ezzel a propellerrel a végsebessége egy személlyel ennek a hajónak. Kényelmesen olyan 4200 és 4500-as fordulatszám tartományban tud siklani, siklásban maradni, ott simán hozza a 32, 33, 34 km/h jó tempót, amit a vízen legalábbis én szoktam diktálni, én általában ennyivel szoktam utazni, tehát ezt lehet mondani a hajó utazósebességének. Itt még a motor nem is erőlködik, nem is üvölt, kényelmesen lehet vele szépen túrázgatni, de hogyha kell erő, akkor még bőven van, kanyarból, ha kell erő kijönni, van, oda lehet neki adni még gázt, és nagyon jól kihúzza magát a kanyarból, ez mondjuk vízisportnál, fánkhúzásnál, ilyesminél lehet neki jelentőséget, hogy amikor ki akarunk jönni a kanyarból, akkor nem fogy el az erő, hanem még van benne bőven erőtartalék. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy jó lett, hát nyilván egy 20-as motort összehasonlítani a 40-essel, hát ki ne gondolta volna, hogy ez lesz a végeredmény, hogy sokkal jobb lesz. Ugye a 20-as motoron azon csak egy 9-es propeller volt, egy 9-es emelkedésű propeller. Nem mondom, hogy nem volt vele jó, akinek nem fűlik a foga ahhoz, hogy megcsinálja a hajós jogosítványt, nem akar vízisportolni, csak ki akar menni egy kicsit hajózni, pecázni, kivinni a családot a vízre, ott ellenni, fürdeni, picit túrázgatni, bőven elég a 20-as is. Hát Balázsnak már nem volt elég, itt van mögöttem a végeredmény. Holnap jön, átveszi a hajót, remélem örülni fog neki. Balázs, neked bizony ez a tél, ez rohadt hosszú lesz. Ezt innét mondom neked a hajódból, hogy nagyon fogod várni, hogy tavasz legyen és ki tud vinni a vízre. Nagyon jó lett a hajó, kösz, hogy megcsinálhattam vele a tesztet, és kösz, hogy újra belém és a cégbe fektetted a bizalmad, és megcsináltuk neked ezt a hajót, illetve a motorcserét rajta. Na kérem, hát 100 szónak is, illetve ez most már lassan 1000 szónak is egy a vége. Eljött a búcsú ideje, kiveszem a hajót, leponyvázom, nem, először lemosom egy kicsit, mert itt a szerelgetések során azért elég jól sikerült összerugdalni. Úgy néz ki, mint egy disznó, na, nem ide tartozik. Szóval szép tisztán szeretem átadni a hajót. Kommenteljetek, kérdezzetek, ha ezzel kapcsolatban bármi kérdés merülne fel. Aki még nem tette meg, iratkozzon fel a csatornára. December van, december eleje, még talán 1 vagy 2 videó, de szerintem inkább már csak 1 fog beleférni az idei évbe. Majd találkozunk ott és akkor, ami még nem tudom, hogy pontosan mikor lesz. Na, szervusztok, kösz, hogy megnéztétek.